A miniszterelnök. A stabilitás rendszere. A 20-as évek Magyarországán két dolgot nem lehetett tudni pontosan. Mi van a pixalámiban, és mit forgat a fejében Bethlen István. A közszájon forgó viccen kívül is sokan ezt gondolták a sajátos politikai rendszert kiépítő miniszterelnökről. Bethlen elsődleges célja a stabilitás megteremtése volt a felfordulás éveit követően, és ehhez elengedhetetlennek tartotta biztosítani a kormánypárt fölényét. Elődjéhez, Teleki Pálhoz hasonlóan csak a szélsőségek korlátozásával látta megőrizhetőnek a rendet. A törvény szigorával léptek fel a Tanácsköztársaság, a vörös terror és a fehér terror elkövetői ellen. Betiltották a kommunista pártot, és eljárást indítottak azok ellen, akik felforgató tevékenységet folytattak a forradalmak idején. Miniszterelnöksége alatt börtönözték be az illegális kommunista szervezkedésen rajta kapott Rákosi Mátyást, de ő oszlatta fel a Magyar Fasiszta Tábor nevű szervezetet is. A szociáldemokraták tevékeny szerepet vállaltak Károly és a Tanácsköztársaság alatt is. Azonban úgy vélte, hogy pártjukra, mint a munkásság képviselőire szükség van a parlamentben. Ezért megegyezett velük, hogy szabadon működhetnek szakszervezeteikkel, újságjaikkal együtt, ha tartózkodnak a sztrájkok, tüntetések szervezésétől. Bethlen belépett a kisgazdapártba, majd egy igen sokszínű szervezetet hozott létre belőle, az Egységes Pártot. Volt köztük kisgazda, konzervatív, liberális, egykori munkapárti, jobboldali radikális, arisztokrata, paraszt, zsidó nagytőkés és a zsidó nagytőkét visszaszorítani kívánó. Mi volt bennük a közös? Elutasították a forradalmakat és a bolsevizmust. A diktatórikus berendezkedés vágya, amivel illetni szokták Bethlent, több okból sem állja meg a helyét. Egyrészt az Egységes Párt sokszínűségéből fakadt, hogy a miniszterelnöknek párton belül is komoly vitái voltak. Másrészt a Gömbös Gyula vezette radikálisokat, akiknek valóban voltak diktatórikus elképzeléseik, Horthy támogatásával kitessékelte a pártból. Később is csak úgy térhettek vissza, hogy feladták ezen eszméiket. Bethlen emellett ismét életre hívta a felsőházat. Örökös jogon, méltóság vagy hivatal alapján lehetett tagjai közé bekerülni. Ők is kezdeményezhettek törvényt, valamint 2 alkalommal visszaküldhették újratárgyalásra a törvényjavaslatokat a képviselőháznak. Vétójoguk azonban nem volt. A kormány stabilitásához hozzájárult a Bethlen által 1922-ben hozott új választójogi rendelet is. Innentől kezdve a 24 év feletti 4 elemit végzett férfiak és a 30 év feletti 6 elemit végzett nők szavazhattak, vagyis az ország 29%-a. Ugyanez jóval meghaladta a háború előtti 6%-ot, ám visszalépés volt 1920-hoz képest, amikor 40% voksolhatott. A választásra jogosultak aránya megfelelt az európai átlagnak, azonban példanélküli volt, hogy Budapestet és a törvényhatósági jogú városokat kivéve visszaállította a dualizmuskori nyílt szavazást, ami sok esetben az éppen hatalmon lévőknek kedvezett. Bethlent már a saját korában rendszeres támadás érte, amiért nem adott szélesebb tömegeknek választójogot. Ám úgy vélte, hogy az iskolázatlan, műveletlen rétegeket, köztük az 1 millió írástudatlant könnyű üres jelszavakkal felhergelni, szavazataik által ismét szélsőséges erők kerülhetnek hatalomra. Korlátozott polgári parlamentalizmustól kezdve sokféle névvel szokták illetni Bethlen rendszerét. Kritikusai a mai napig szép számmal akadnak. Azonban kétségtelenül stabil berendezkedést hozott létre, amelynek segítségével kiugró fejlődést ért el.